Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran. Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázok persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni. Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran. Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázom persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni. Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran. Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázok persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni. Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran.
Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázom persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni. Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran. Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázok persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni. Tanulni szeretek. Tanulni szeretek nagyon. Ez fontos nekem. Otthon tanulok legtöbbször. Csend van körülöttem. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan mindig. Nem sietek soha. Új szavakat tanulok. Ismétlem őket gyakran. Hallgatok hangokat is. Figyelem a nyelvet. Néha hibázom persze. Ez teljesen rendben. A tanulás időt kér. Türelem is kell. Lassan fejlődöm így. Érzem a változást. A tanulás öröm nekem. Ezért szeretek tanulni.